Ebben az epizódban egy titokzatos kincs nyomába eredünk, amely több mint egy évszázada foglalkoztatja a kincskeresőket és a titkosírások kedvelőit. A kincs ma nagyjából 160 millió dollárt, azaz 54 milliárd forintot érne, ha megtalálnák valahol az amerikai Virginia államban. A történetben szerepel a vadnyugat, elásott arany és ezüst, titkosírással készült útmutatás, illetve a szabad kőművesek, és természetesen arra is van esély, hogy az egész csak egy jól kidolgozott átverés. Kutassunk tehát mi is a legendás Bill kincs után. Üdvözöllek benneteket a Különös csatornán, ahol minden epizódban bemutatok egy sztorit, személyt vagy jelenséget, amely rejtélyes, meglepő vagy bizarr, azaz különös. A kincs története nagyon röviden a következő. 1817-ben 30 virginiai férfi vadászexpedícióra indult nyugatra, a Sziklás hegységbe, ahol azonban az állati trófeák mellett valami sokkal értékesebbre is rábukkantak, rengeteg aranyra és ezüstre. Hosszú hónapokon át bányázták a nemesfémet, majd megbíztak egy kiváló férfiút, Thomas G. Billt, hogy a kincseket vigye vissza Virginiába és rejtse el. Bill eleget tett a kérésnek, és valahol Bedford megyében elrejtette az aranyat és az ezüstöt. Titkos írással 3 feljegyzést készített, az elsőben meghatározta a pontos helyet, ahová elrejtette a kincset, a másodikban alapos leltárt adott az elásott értékekről, a harmadikban pedig felsorolta, hogy kiket illet a vagyon. A 3 írást Bill 1822-ben átadta egy lynchburgi fogadósnak, Robert Morrisnak, azzal, hogy őrizze meg azokat, amíg visszatérnek. Ezzel Bill ismét nyugatra utazott, hogy csatlakozzon a társaihoz, ám soha többet nem hallottak sem róla, sem a többi 29 virginiai vadászról. 23 évvel később, 1845-ben Morris végül nem várt tovább, hanem felnyitotta a dobozt, és maga próbálkozott meg a titkos írás megfejtésével, ám kudarcot vallott. Ekkor egy tehetős ismerőséhez fordult, aki sikerrel megfejtette a második írást, amely a kincsek felsorolását tartalmazta, ám a másik 2 kódolt üzenettel ő sem boldogult. 1885-ben egy kis füzetecske jelent meg, amelyben leírták Thomas Bill történetét, és nyilvánosságra hozták a 3 titkosírással készült szöveget, a második levél megfejtésével, hát ha valaki képes lesz dekódolni az első és a harmadik levelet. Ám mindez idáig ez senkinek sem sikerült, és Bill kincse máig ott hever valahol a föld mélyén, arra várva, hogy valaki megtalálja. A tömör összefoglalás után, hogy stílszerű maradjak, ássunk mélyebbre a történetben. A Bill kincs története először 1885-ben bukkant fel nyilvánosan, amikor megjelent egy 23 oldalas pamflet a Bill papírok címen. A névtelen szerző ebben azt állította, hogy az információkat és a kódolt üzeneteket magától Robert Morristól, a fogadóstól kapta. Az író azt is egyértelművé tette, hogy célja a kincs iránti érdeklődés felkeltése volt, illetve az, hogy hát ha valaki képes lesz megfejteni a még nem dekódolt üzeneteket. Valóban sokan kíváncsiak is lettek a kincsre, és ez az érdeklődés máig kitart, illetve a titkosírás megfejtésével is rengetegen próbálkoznak mind a mai napig. Mindent, amit Thomas G. Billről és a kincsről tudunk, ebből a füzetecskéből származik, más írásos nyoma nincs sem neki, sem a nyugatra vezető vadászexpedíciónak, sem pedig az aranynak. Igen, az egész kincses történet egyetlen forrásra támaszkodik, a Bill papírok című kiadványra. Az ismeretlen szerző azzal kezdi a füzetet, hogy a leírt információk évek óta ismertek voltak előtte, családja és egy nagyon szűk baráti kör előtt. Az író elmondja, hogy sikerrel megfejtette a második Bill levelet,
amely a kincsek felsorolása, ám éveken át sikertelenül próbálkozott az első és a harmadik levél megfejtésével. Végül pénzügyi nehézségek, illetve a hiába való próbálkozások vitték őt arra, hogy nyilvánosságra hozza Thomas Beale történetét és a kincsről szóló kódolt üzeneteket. A füzet írója továbbá kifejezi reményét arra, hogy valaki képes lesz megfejteni a kódokat, és meg fogja találni a kincset. A szerző leírja, hogy régről ismerte Morrist, aki azonban csak 1862-ben beszélt neki először a birtokában lévő rejtjeles levelekről és magáról Thomas Beale-ről. Végül az a megállapodás köttetett köztük, hogy amennyiben megtalálja a kincset, egy részét megtarthatja, egy részét Morris családjának adja, és a harmadik részét pedig 20 éven át megőrzi arra az esetre, ha valaki mégis felbukkanna Beale csoportjából. Ha ez nem történik meg, akkor az a rész is őrá száll. A füzet ezek után ismerteti Robert Morris életútját, amely egy klasszikus amerikai sikersztori volt. Morris először a dohánykereskedelmi vállalkozásá révén lett jómódú, sikeres és közismert ember Lynchburgben, Virginiában, ám karrierje egy rossz üzleti döntés miatt hirtelen derékba tört, és szinte minden vagyonát elvesztette. Ekkor kezdett a vendéglátásban tevékenykedni, és hamarosan már egy szállodát üzemeltetett. Minden megpróbáltatás ellenére Robert Morris igazi jellem volt, feleségével egyetemben köztiszteletnek és megbecsülésnek örventek. Nem meglepő tehát, hogy Thomas Beale éppen őt bízta meg az elrejtett kincsek leírásának megőrzésével. A pamflet ezután azzal folytatódik, hogy elmondja, miként találkozott Morris Beale-lel, és mi történt köztük. Morris úgy mesélte, hogy 1820. januárjában találkozott először Thomas Beale-lel a Washington Ház nevű szállodájában. Beale egy igazi úriember volt, népszerű és kedvelt vendég, aki az egész telet nála töltötte. Emellett igazi férfi ideál volt, magas, izmos, sármos és művelt. Családjáról és hátteréről nem beszélt, és márciusig maradt a szállodában. Ekkor távozott, de 1822. januárjában ismét megjelent, és ezúttal is márciusig maradt. Mielőtt tavasszal elment, átadott Morrisnak egy dobozt, amelyben értékes és fontos iratok voltak. A doboz vasból készült, masszív és ellenálló volt, amolyan kis trezor. Beale ezek után távozott Lynchburgből, majd május végén küldött egy levelet Morrisnak St. Louisból, amelyben azt írta, hogy ismét nyugatra utazik vadászni, és legalább 2 évig távol lesz. A doboz tartalmáról annyit közölt, hogy fontosak nem csak neki, hanem a vele üzleti kapcsolatban álló személyeknek is, és kérte Morrist, hogy gondosan őrizze a dobozt. Úgy rendelkezett, hogy ha 10 évig senki nem keresné, akkor nyissa fel. Azt ígérte, hogy 1832-ben elküldi a láda felnyitására szolgáló kulcsot, és a ládában majd további levelek lesznek Morrisnak címezve, amelyekből megtudja, hogy mik is azok a fontos és értékes levelek, illetve mi a teendője velük. Ám 1832-ben nem érkezett meg a kulcs, és Morris sem foglalkozott a ládával egészen 1845-ig, amikor végül erővel feltörte a zárat. A ládában 2 levelet talált neki címezve, és 3 további levelet, amelyek azonban érthetetlen számokkal voltak teleírva, nyilvánvalóan titkosírással. Az egyik Morrisnak írt levél beszámolt Beale történetéről, arról, hogy 1817-ben hogyan indult neki ő és 29 társa a vadnyugatnak, közelebbről Santa Fe városának, hogy bölényekre és grizzly medvékre vadásszanak. Egy ilyen portja során Santa Fe városától 400-450 kilométernyire északra véletlenül aranyra bukkantak egy sziklarepedésben. A vadászexpedíció nyomban bányászati tevékenységbe fordult, és 18 hónapi munkával rengeteg aranyat és ezüstöt termeltek ki. 1819 nyarán merült fel először, hogy a kibányászott nemesfémet biztonságos helyre kellene szállítani. Az a döntés született, hogy Beale visszaszállítja a vagyont Virginia államban, és a Bedford megyei Buford település mellett egy barlangba rejti.
Ám kiderült, hogy a barlang nem volt alkalmas a kincs elrejtésére, mert túlságosan is ismert volt, és gyakran látogatták a helyiek, ezért Bill más rejtekhelyet választott a közelben. A csapat abban is megállapodott, hogy kinek milyen részesedése van az aranyból és az ezüstből, és ezeket írásban rögzítették. Arról is határoztak, hogy a kincs lelőhelyéről, tartalmáról és a tulajdonosaikról készüljön írás, amelyet Bill átadhat egy megbízható személynek, aki megőrzi a dokumentumokat. Így esett a választás Morrisra, akit Bill 1822-ben alaposan kiismert és felmért. 1822-ben aztán Bill egy újabb arany- és ezüstszállítmányt rejtett el a titkos helyen, és ekkor adta át a dobozt Morrisnak. A levélben továbbá még az állt, hogy Bill el fogja küldeni a titkosíráshoz használandó megfejtési kódot is, ám ez sem történt meg. Eredetileg Morris feladata az lett volna 1832-ben, hogy fejtse meg a leveleket, keresse meg a kincset, ossza 31 részre, és egy részt tartson meg magának, míg a többi 30 részt ossza szét a levélben megjelölt személyek vagy leszármazottaik között. Mivel Morris nem tudta a kódkulcs hiányában megfejteni a levelek tartalmát, egy ismerőséhez fordult, a Bill papírok későbbi szerzőjéhez. Az illető rengeteget próbálkozott a rejtjeles írások megfejtésével, és egy szerencsés véletlen során rájött, hogy a második levél a függetlenségi nyilatkozat alapján lett kódolva. A felsorolt számok a nyilatkozat megfelelő sorszámú szavának kezdőbetűjét jelentették, és ezzel megfejthetővé vált a teljes levél. Íme. Bedford megyében Beauforttól körülbelül 4 mérföldre, egy földbe ásott kamrában, a talajszintől 6 láb mélyen elhelyeztem a következő tárgyakat, amelyek a 3-as szám alatt megnevezett felek közös tulajdonát képezik. Az első letét 1014 font aranyat és 3812 font ezüstöt tartalmazott, amelyet 1819. novemberében helyeztem el. A második letétet 1821. decemberében helyeztem el, és 1907 font aranyat és 1288 font ezüstöt tartalmazott, valamint ékszereket, amelyeket St. Louisban szereztem be ezüstért cserébe, a szállítás megkönnyítése érdekében, és amelyek értéke $13,000 volt. A fenti tárgyakat biztonságosan vas edényekbe csomagoltam vasfedéllel. A kamra durva kővel van bélelve, az edények szilárd kőre vannak helyezve, és más edényekkel vannak letakarva. Az egyes számú papír leírja a rejtekhely pontos helyét, így nem lesz nehéz megtalálni. A Bill papírok című pamflet ezzel ér véget, emellett tartalmazza Bill Morrisnak írt leveleit, és a 3 titkosírással készült levelet a második levél megfejtésével egyetemben. A kis füzet kezdetben nagy érdeklődést váltott ki, de ez hamarosan alábbhagyott, mivel nem sikerült megfejteni a kódokat, és a meglevő információk alapján senki sem akadt a kincs nyomára. Egy említésre méltó próbálkozás történt 1897 nyarán, amely aztán végül többet ártott a legendának, mint használt. Ekkor ugyanis egy Newton Hazelwood nevű férfi a Bedford megyei Otter Peaks hegyek tövében eltemetett kincsekről beszélt egy munkatársának, Clayton Hartnak. Itt már is érdemes megemlíteni, hogy az eredeti Bill papírokban közölt megfejtés nem tartalmazza Otter Peaks nevét, csak annyit állított, hogy Beaufort fogadójától 6 kilométernyire van eltemetve a kincs, ám még azt sem közölte, milyen irányban. Viszont Hazelwood Montvale városában lakott, ahol korábban a Beaufort fogadó állt. Clayton érdeklődését nagyon felkeltette az ügy, és Lynchburgbe utazott, ahol találkozott James Warddal, a Bill papírok kiadójával. Ward természetesen ismerte a valódi szerzőt, de nem árulta el, ki volt az. Clayton később a spiritizmus megszállottja lett, és egy szeánsz keretében egy médium megerősítette neki, hogy a Bill kincs igenis az Otter Peaks közelében lett elrejtve. Ennek ellenére semmit sem találtak a területen, bár a rengeteg ásatás mellett Clayton számos robbantást is végzett dinamittal. És most jön a legérdekesebb rész. Clayton halála után testvére George Hart megírta a maga Bill papírok változatát, amely azonban több helyen is eltért az eredeti 1885-ös papírok tartalmától.
Mivel az eredeti füzet akkorra már nagyon ritkának számított, senki nem tudta, hogy a George Hart-féle változat helytelen, és emiatt rengeteg kincsvadász rossz helyen kereste a kincset. Csak 1979-ben derült ki a tévedés, amikor előkerült egy eredeti Beale papírok változat. Tulajdonképpen így állunk most is, mert ha bár sokan keresték a kincset, és rengeteg helyen ástak már, semmit sem találtak. A titkosírást a modern korban számítógéppel is próbálták megfejteni, de nem sikerült. Ugyan időről időre valaki előáll egy lehetséges elmélettel vagy megfejtéssel, ám ezidáig senki sem akadt az elásott arany és ezüst nyomára. Nem csoda, hogy sokakban felmerült, hogy az egész Beale kincs csak egy hatalmas csalás, és nem is létezik. Vizsgáljuk meg most ezt a lehetőséget, ássunk még mélyebbre a történetben. Kezdjük azzal, hogy Robert Morris egy valóban létező személy volt, akinek tényleg volt egy sikeres, majd becsődült dohánykereskedő háza Lynchburgben. A csőd után az általa birtokolt házban alakított ki szálláshelyeket, vagyis fogadós lett. 1823. októberétől a Washington Ház nevű szállodát bérelte ki, ennek lett az igazgatója. Több más üzleti vállalkozása is volt, alapítója volt például egy banknak is. A Beale papírok ismeretlen szerzője azt állította, hogy személyesen ismerte Morrist, és ennek megfelelően helyesen említi Morris életének több elemét is. Azt viszont érdemes kiemelni, hogy csupa olyan dolgot írt le róla, amelyek nyilvánosan is megjelentek és hozzáférhetőek voltak. Vagyis elképzelhető, hogy nem is ismerte Morrist, csak alaposan utána nézett neki Lynchburgben. Morris 1863. januárjában hunyt el, nem sokkal azután, hogy Beale kincsének titkát megosztotta a Beale papírok névtelenségbe burkolózó szerzőivel. Gondolom feltűnt, hogy a Beale papírokban az szerepel, hogy Morris 1820. januárjában találkozott az általa vezetett Washington Ház nevű szállodában Thomas Beale-lel. Ám bizonyítottan tudjuk, hogy Morris csak 1823. októberétől bérelte ki a Washington Házat, azaz nem lehetséges, hogy itt találkozott volna Beale-lel. Ez sokak számára már is egy árulkodó jel, hogy az egész történet nem igaz. Ugyanakkor az viszont helytálló, hogy 1820-ban és 1822-ben Morris a saját tulajdonú Lynchburgi házában valóban adott ki szobákat, ahol létrejöhetett a találkozó. És mi a helyzet Thomas G. Beale-lel? Nos, semmilyen írásos bizonyíték sincs arra, hogy Thomas G. Beale valaha is létezett volna, és hogy társaival nyugatra utazott vadászni. Egy ilyen volumenű expedíció bizonyára felkeltette volna sokak érdeklődését, és a korabeli lapok is beszámoltak volna róla, ahogy tették azt más, hasonló jellegű esetekben. Ám sem újságcikk, sem hivatalos dokumentum nem őrizte meg a 30 virginiai férfi történetét. Ha tovább vizsgáljuk Beale sztoriát, más furcsaság is akad. Santa Fe, ahova eredetileg utaztak vadászni, 1817-ben még nem volt az Egyesült Államok része, hanem spanyol fennhatóság alatt állt. Csak 1821-ben lett a spanyoloktól függetlenedett Mexikó része, és a kereskedelmi kapcsolatok is csak ekkor indultak meg Santa Fe és az Egyesült Államok között. Ha Beale és társai 1817 táján Santa Fe városában jártak, akkor ott nagyon veszélyes környezetben találhatták magukat, mivel a spanyolok gyanakodva és ellenségesen tekintettek a gringókra, akik szerintük a függetlenedési lázadásokat szították ezen a területen. Rendszeresen letartóztatták és vegzálták a kereskedőket és utazókat Santa Fe-ben és környékén, azaz Beale és csapata is meglehetős kockázatot vállalt egy ilyen úttal. Az például ismert, hogy 1817. júniusában egy amerikai vadásztársaság, nem Beale csapata, ezen a vidéken járt, és a spanyolok elfogták őket, 2 napra börtönbe zárták, végül mindenüktől megfosztva visszaküldték őket az államokba. Az is érdekes, hogy bár ez az expedíció időben és térben nagyon közel volt Beale csapatának expedíciójához, feljegyzéseikben nem említenek semmilyen másik amerikai csoportot. Ezzel szemben az viszont már helytálló lehet, hogy Santa Fe-től 400-450 kilométernyire északra, a mai Colorado és Wyoming államok határán már nem spanyol fennhatóság alatt járt Beale csapata. Ez a vidék akkoriban a Missouri terület néven volt ismert,
amely még nem volt az Egyesült Államok tagállama, bár már amerikai irányítás alatt állt. Összességében tehát sem magáról Thomas Beallről, sem a vadász útjáról, sem a bányászati tevékenységéről nem tudunk semmit, ráadásul ha arra is jártak, komoly veszélyben voltak a spanyoloktól. Most nézzük meg, mit tudunk a megfejtett titkos írásról. Mint említettem, a második levél, a kincsek felsorolása, az amerikai függetlenségi nyilatkozat alapján lett kódolva, méghozzá azzal a szisztémával, hogy a rejtjeles kódszám a nyilatkozat azonos sorszámú szavának kezdőbetűjére utalt. Ám sajnos ez is problémás, ugyanis a megfejtés csak és kizárólag abban az esetben működik, ha azt a bizonyos függetlenségi nyilatkozat verziót használjuk, amit az ismeretlen szerző használt, és akkor sem teljesen. Jegyezzük meg, hogy az 1800-as években nem csak egy függetlenségi nyilatkozat változat létezett. Ez úgy volt lehetséges, hogy sokan kiadták a szöveget, ám ezekben voltak szövegeltérések, például hiányzó vagy éppen extra névelők, névmások vagy kötőszavak. Ugyanígy egyes szavakat hol egybeírtak, hol külön, hol pedig kötőjellel. Mindezek nyilván hatalmas jelentőséggel bírnak, ha a titkosírás kódolása azon alapul, hogy mi egy adott szó sorszáma a szövegben. Így kiderült, hogy a második Beall levél megfejtése nem működik a függetlenségi nyilatkozat eredeti szövegével, de még csak az 1820-as években legelterjedtebb változat szövegével sem. A közölt megfejtés csak is kizárólag a Beall papírokban közölt nyilatkozat szövegével értelmezhető, de ez is egy egyedi változat a maga hiányzó vagy éppen hozzáadott névelőivel, vagy eltérő módon élt összetett szavaival. Ráadásul egy helyen majdnem egy egész mondat hiányzik belőle, ami minden utána álló szó sorszámát megváltoztatja. Az is kiderült, hogy a titkosírás megfejtője egy-két helyen elszámolta magát, és nem a megfelelő sorszámú szó kezdőbetűjét használta. Mindezek alapján sokan úgy vélik, a felhasznált függetlenségi nyilatkozatot szándékosan átírták, hogy kihozható legyen belőle a megfejtett szöveg, azaz az egész dekódolás hiteltelen. És vajon ki lehetett a Beall kincs harmadik kulcsfigurája, a Beall papírok ismeretlen szerzője, aki megfejtette a második levél tartalmát? Tulajdonképpen ezt sem tudjuk. Aki biztosan tudta, az a kiadó volt, James B. Ward, ő azonban sosem fedte fel az illető kilétét. Egyesek szerint azonban a titokzatos író nem volt más, mint maga James Ward, és ha alaposabban megnézzük, akár lehetséges is ez az elképzelés. Először is jegyezzük meg, hogy nem ő lenne az első vagy egyetlen könyvkiadó, aki álnéven vagy névtelenül adott ki könyveket, amelyeket épp ő maga írt. Ráadásul Ward csak ugyan írt is, tehát nem lenne furcsa, ha a Beall papírok az ő műve lenne. De nézzük meg az ennél konkrétabb bizonyítékokat. James Ward személyesen és régről ismerte Robert Morrist. Ward felesége, Harriet Ottey, gyermekkorában rengeteg időt töltött Morrisékkal, szinte a nagybácsijának és nagynényének tekintette őket. Robert Morris felesége Wardék házában hunyt el, és Ward egyik leánygyermekének középső neve éppen Morris. Már ebből is látszik, hogy szoros kapcsolat volt köztük, és a Beall papírok szerzője pontosan ilyen közeli és bizalmas viszonyt említ önmaga és Morris között. Ráadásul azt is írja, hogy a családja is tisztában volt a Beall kincs létezésével. Ez tehát tökéletesen egybevág, ám még nincs vége. Ward feleségének teljes neve Harriet Emmeline Buford Ottey volt. Ugye ismerős a Buford név? Ezt a nevet említette Thomas Beall a második levélben, miszerint a Buford fogadótól 6 kilométernyire ásta el a kincset. A fogadó tulajdonosa 1820 táján Pascal Buford volt, Harriet nagybácsikája. Ehhez tegyük hozzá, hogy a legtöbb kincskereső a Buford fogadótól északra vélte és véli ma is a kincs igazi helyét, ezek a földterületek pedig abban az időben az Ottey család birtokai voltak. Pascal Buford felesége pedig szintén egy Ottey lány volt, Frances Ann Ottey. Vagyis a Buford, Ottey, Ward és Morris család szorosan összeköthető. De hogy egy további érdekességet is mondjak, Ward apósa, John Ottey, annak idején közeli barátja és üzlettársa volt Robert Morrisnak.
Mindezek az egybeesések vajon puszta véletlenek lennének, vagy egy jól felépített csalás bizonyítékai? A Ward szerzősége melletti másik teória még ennél is különösebb, ugyanis Ward szabadkőműves nagymester volt, akiktől nem áll messze a titkosírások, az elrejtett kincsek vagy a felfedezések iránti vonzalom. Lehetséges lenne, hogy Ward megalkotott egy a családját is érintő, részben igaz, ám fiktív történetet szabadkőműves stílusban, pusztán szórakozásból? Ahogy mondtam, Ward a könyvkiadás mellett maga is írt, tehát nem kizárható, hogy az ő ötlete volt az egész Beale sztori. Egyesek azt is felfedezték, hogy Beale eredeti leveleinek stílusa és szóhasználata nagyban hasonlít az ismeretlen szerző stílusához és szóhasználatához, vagyis ugyanez a személy írta a Beale papírokat és az állítólagos leveleket is. Emellett azt is kimutatták, hogy Thomas Beale levelei olyan kifejezéseket is tartalmaztak, amelyeket az 1820-as években még nem használtak, csak később terjedtek el. Nos, vajon a Beale kincs Amerika egyik legnagyobb, máig megfejtetlen rejtélye, vagy csak egy szabadkőműves nagymester által fabrikált történet? Létezik a több millió dollárt érő arany és ezüst, vagy teljesen hiába való keresni bárhol is? Megfejthető egyáltalán a titkosírás, vagy merő értelmetlen számhalmaz csupán? Egyes vélemények szerint Beale története igenis hihető, annak ellenére, hogy nincs konkrét, kézzelfogható bizonyíték. Egyszerűen túl sok a valós elem és részlet, mondják, amely egy csalás esetén felesleges és kivitelezhetetlen lenne. Mások szerint ugyanakkor a sztori több helyen is hihetetlen, továbbá lehetetlenség igazolni az állításokat. De az egyik legfontosabb érv, hogy ezidáig senki nem talált semmit, és az amúgy roppant eredményes kódfejtési eljárások, illetve tapasztalt kódfejtők képtelenek rájönni a megoldásra. Amíg a két tábor valamelyike nem tud előállni megcáfolhatatlan bizonyítékkal, addig a Beale kincs megmarad annak, ami valójában. Amerika egyik legizgalmasabb rejtélyének.